Milyen időjárási körülmények között a legrosszabb vezetni ön szerint? Hát szerintem városban, havas, jeges, síkos úton, és országúton pedig a ködben. Ennél rosszabbat nem tudok elképzelni. Hát a ködben. Legkevésbé, mert nem lehet látni, és csúsznak az útviszonyok, és a szembejövőt nem látja az ember. Ködben nem szeretek vezetni, mert rosszak a látási viszonyok, csúszós az út. Ködös időben szeretek a legkevésbé vezetni, mivel hogy a látótávolság épp hogy megüti a szintet, és mivel hogy a balesetek elég sok történik ködös időben, és sok ember nem tartja be a követési távolságot. Hát a legrosszabb talán ködben, borzasztóan fárasztó, az autók nincsenek felszerelve rendesen lámpával, rosszak a látási körülmények, hosszú távon nagyon fárasztó. Makorról jöttünk az éjszaka is, és a 4 óra helyett kb. 7-7,5 óra tértünk, úgyhogy a követési távolság az a 4-5 méter, 10 méterig nem láttunk el a ködbe. A gépjárművezetők joggal tartanak a ködben való vezetéstől, mert ekkor valóban sokszorosára fokozódik a balesetveszély. Ha lehet, ilyenkor ne induljunk útnak, és ha ezt a jó tanácsot mindenki meg tudná fogadni, akkor filmünket akár már most be is fejezhetnénk. De a köd sajnos minden évben menetrendszerűen együtt érkezik az őszi-téli időjárással, és mi más tehetnénk. Alkalmazkodnunk kell hozzá, és meg kell tanulnunk a ködben való biztonságos vezetés technikáját. A köd gyakran foltokban jelentkezik, és hajlamosak vagyunk a ködből kikerülve, mint egy felszabadulva ránk nehezedett lélektani nyomás alól, azonnal felgyorsulni. De ez azzal a veszéllyel jár, hogy ismét ködös területre érkezve nem tudunk időben biztonságos sebességre lassítani. Ennek veszélyét az is növeli, hogy a köd mindig az utak mélyebb részén ül meg, és éppen a völgybe való lefutáskor gyorsulunk fel, hogy lendületet gyűjtsünk az emelkedőhöz. Tehát a völgy legmélyebb pontjára érkezünk a legnagyobb sebességgel. Oda, ahol legsűrűbb a köd, legrosszabbak a látási és útviszonyok. Ködben való vezetésnél látni és látszani a legfontosabb. Gyújtsuk meg lámpáinkat, és mindig a tompítottat, mert az országúti fényszórók a ködöt átlátszatlan fehér fallá alakítják. Ilyenkor jó szolgálatot tesz a ködlámpa. A gyakorlat bebizonyította, hogy a tejfehér ködben a sárgán világító ködlámpa fénye sokkal előbb észrevehető, mint a hagyományos fehér. Ezt kísérletünk is igazolja. Egy gépkocsira balra sárga, jobbra fehér fényű ködlámpát szereltünk. Ha ezzel kapcsolatban bárkinek voltak még kételjei, akkor most bizonyára mindenki meggyőződött a sárga szín ködben való jobb láthatóságáról. Újabban a gépkocsi hátsó részén is felszerelnek ködlámpát, mely erős vörös fényével segíti a könnyebb észrevehetőséget. Ezt egyes típusoknál már gyárilag beépítik a kocsikba. Ködben az amúgy is csökkent látótávolságot tovább rontja a szennyezett szélvédő és lámpaüveg, a belső párásodás. Ilyenkor inkább álljunk meg egy biztonságos kijelölt parkolóban, semmi esetre sem az országút szélén, és ne sajnáljuk az időt a szélvédő és a fényszórók gondos megtisztítására. A fényerősség jelentős változását
A fénymérő mutatója jól jelzi a már tisztára törölt és a még szennyezett fényszórók előtt. Ne feledkezzünk meg a hátsó lámpatestek megtisztításáról sem. Ha egy előttünk haladó járművet érünk utól és nincs előzési szándékunk, ami ködben a szó szoros értelmében is életveszélyes vállalkozás, akkor válasszuk meg a követési távolságot úgy, hogy az előttünk haladó hirtelen megállásakor se kényszerüljünk vészfékezésre, mert a mögöttünk közlekedő belénk ütközik. Így keletkeznek a ködös időben jellemző és sajnos gyakori tömeges balesetek. Ködben nagyon nehéz a távolságot helyesen megítélni. Haladjunk olyan sebességgel, mellyel a belátott távolságon belül meg tudunk állni. 10 méter látótávolság esetén valóban csak 20-25 kilométerrel cammoghatunk a ködben, de ez a sebesség jelenti a magunk és mások biztonságát. Számítsunk arra is, hogy ködben mindig nedves, csúszós az útfelület, ami a féktávolságot növeli. Ne bosszankodjunk azon, hogy a kerékpárosok, motorosok ködben gyorsabban haladnak. Nekik nincs bepárásodó szélvédőjük, és figyelmük is élénkebb, mert fűtetlen helyen a kellemetlen időjárással szemben végtelenebbül haladnak úti céljuk felé. A ködben való lassú haladás miatt az az érzés, hogy valahonnan késni fogunk, egyre csak fokozódik. Idegfeszültségünk növekszik, állandóan óránkra tekintgetünk. Ne akarjunk ködben is mindenáron pontosan érkezni. Az előzés és kerülés ködben a legveszélyesebb manőverek közé tartozik. Ha lehet, csak a legszükségesebb esetekben végezzük. A balra nagy ívben való fordulásnál legyünk rendkívül óvatosak. Engedjük le az ablakot és figyeljünk. Ha nem is látjuk, de hallhatjuk a közeledő jármű hangját. Villantsunk a reflektorral és figyelmeztetően szólaltassuk meg a kürtöt is. A ködben való tartós vezetés rendkívül fárasztó. A vezető reakciókészsége gyorsan csökken. Mivel az országutat szegélyező tereptárgyakat nem látjuk, gyakran érezzük úgy, hogy eltévedtünk, hogy most fordulunk az árokba, vagy lépjük át a felezővonalat. Szemünket feszülten meresztjük a semmibe. Görcsösen a kormánykerékbe kapaszkodunk, egész magatartásunk nyugtalan. Az állandó, merev előretekintés, a fehér, homogén környezet feszült figyelése szinte hipnotikus hatású. Ezért ne nézzünk tartósan egy képzeletbeli távoli pontra. Talán sikerült tanácsainkkal ötleteket adni a ködben való biztonságosabb vezetés technikájához, mely minden a közlekedésben résztvevő gépjárművezetőtől nagy figyelmet, összpontosítást és nem utolsó sorban türelmet is követel.